2011-ben egy magyarországi településen paramilitáris szervezetek rendfenntartás címén heteken át megfélemlítés alatt tartották a helyi roma lakosságot. A hatóságok sokáig egyáltalán nem léptek fel a szélsőségesekkel szemben. Ebben a filmben röviden összefoglaljuk a történteket. Március 1-től bejöttek ezek a szebélyvői polgárőrei, elkezdték itt a masírozást, és akkor kezdődött ez a megfélemlítés. A Szebjövőért Polgárőr Egyesületet 2010-ben alapították. Számos tagja és elnöke korábban a mások jogait és szabadságát sértő tevékenységei miatt feloszlatott Magyar Gárda tagja volt. A szervezet és a Jobbik között nyilvánvaló az együttműködés. Már nagyon ráfért a falura ez a segítség, és ők mindent megtesznek azért, hogy mi biztonságban érezzük magunkat, és szeretnénk, hogy ez így is maradjon, biztonság és békesség. Elmentek Gyöngyöspatára rendet csinálni, Gyöngyöspatára oda, ahol január 1-től összesen 12 darab kísértékű tulajdonelleni bűncselekmény történt. Van egy kis csoport, akit igenis ki kellene szűrni maguk közül, tehát úgy nem megy, hogy behunyom a szemem és védem. Ők is nagyon jól tudják, hogy kik azok a személyek. Úgyhogy... Hány emberről beszélünk? Szerintem vannak egy 10-15-en, akik ezeket elkövetik. Március 6-án meghirdették, hogy lesz itt egy békés demonstráció. Köszönjük mindenkinek, aki eljött erre a felvonásra. Szét kell nézni, és látszik, hogy mekkora erő van az összefogásban. És még egy nagyon fontos köszönés a jobbikos, illetve a hazafiak felé, hogy adjon az Isten! Hát a Juhászhoz is olyan ember, aki felmutatott itt az embereket, és olyat hazudott, hogy az én szomszédom, a Jóska bácsi, a cigányságért halt meg, holott rákos volt, megtudtuk azt is, ugye? Helyi lakos, egy helyi magyar ember önkezével véget vetett életének, önakasztással, és többen feltételezni vélik, hogy erősen köze lehetett az elkövetett bűncselekmény az etnikum részéről. Hát én ott lakom 8 év, azt hiszem, 8 vagy 9 éve. Soha semmi probléma nem volt. Jobban voltak? Természetesen. Iszogattunk, beszélgettünk, együtt dolgoztunk. Idők eltével megjelent a betyársereg, a véderő, ugye egyre jobban a feszültséget gerjesztették. Az úgynevezett betyársereg 2008-ban alakult nemzeti radikális szerveződés. Magukat a köztársaság törvényein kívülállónak határozzák meg, öltözetüket a betyárfolklór ihlette, a tagok felvételekor előnynek számít a büntetett előélet. A betyársereg a szélső jobboldali Torockai Lászlóhoz, Kirittyán Zsolthoz és Budaházi Györgyhöz köthető. A véderő szintén szélső jobboldali szervezet. Katonai jellegű kiképzéseket tartanak, egyik vezetőjük a büntetett előéletű SS Tamás, aki korábban a Magyar Gárda tagja volt. Kihívtunk a rendőrséget, a rendőrség nem tudott ebben mit tenni, mert azt mondták, hogy ameddig olyan bűncselekmény, olyan testisértés nem történik meg, addig nem tudnak beleszólni. A roma személyek mennek a közintézményekbe, iskolákba, óvodákba, és amikor mennek, akkor rájuk tapadnak, mint a bélyek, különféle beszólásokkal irritálják őket, hogy tetlegessé menjen át a dolog. Hát gondoljam már, hogy megyek oda, tehetősen vagyok, megyek a bútba normálisan, jövök hazafele. Az egyik embernél az ostor, összeköteledve a kezén, a másik köp utána, a harmadik, mert mindegyik mondja, jöttek már a barna bőrűek, a színes bőrűek. És akkor nem elég az, hogy jönnek, hanem a másik sarkon is vagy 40-en állnak. 3 kopasz volt, és egy nő, szőke hosszú hajú nő, és azt mondta nekem az ember, hogy fogjam be azt a rohadt büdös kurva pofámat, de rohadt kurva, miért ugatok, ki kíváncsi ér rám, meg fenyegetett, hogy így, meg úgy megöl, és én meg erre mondtam neki, hogy most miért te fenyegetőzöl, te vagy az én falumba elvégre, miért terrorizálsz minket, miért nem hagytok már minket békén, miért nem mentek el. És azt mondta, hogy a te véreddel fogom fölépíteni az én házamat ide Gyöngyöspatára. A férjem be volt írva egy kicsit, itt a lépcsőn ette a nokedlit, ez a gátistás, aki ostoros volt, ez bejött a szőnyegig, ameddig a lányom mondta, akkor ő nem látta, mert hátul lakik ő,
és felütte neki úgy a tányért, hogy így az állát ütötte meg. Tehát az állába beleütött? Igen, beleütött, úgyhogy a vékony tányér, ami ott van olyan laposféle, az kétfelé eltört. Jöttek az iskolába, jöttek az iskolába. Az osztályterembe? Osztályteremben nem jöttek be. Nem? Hanem? Csak úgy a folyosóra. Március 16-án végül az egyenruhások elhagyták Gyöngyöspatát, de ott maradt helyi egységük, ami időközben a település néhány tucatnyi lakosából alakult meg. Április 2-án a Borsod megyei Helyőszalontán tartott cigányellenes demonstrációt a Jobbik. Budapestről több civil szervezet és számos magánszemély ment le, hogy kimutassa szolidaritását a romákkal. Helyőszalontán a roma és a magyar társadalom, ha így lehet mondani, vagy lakosság eddig békében élt. Ha vonulni akarnak, vonuljanak ott az utcán, végigmennek rajta, elmennek haza, és mi ott tovább él. Ha akarnak, sajnos vonulhatnak. Jönnek. Még egy kérés van. Énekeljük el együtt a himnuszt, mert ez minden magyar embernek a himnusz. A Szebbjövőért Polgárőr Egyesület április 11-én egy hétre bevonult Hajdúhatházára is. A helyi rendőrség és önkormányzat határozottabb fellépésének köszönhetően komolyabb konfliktus ezen a településen nem alakult. A járőrözés mellett itt is volt Jobbik nagygyűlés. Azt gondoljuk, hogy ami Hajdúhatházon történik, az jogellenes. Melyik jogszabályt sérti? Több jogszabályt sért, többek között egyébként az egyesülési jogot, amelyre előszeretettel hivatkoznak. Az egyesülési jogról szóló törvény ugyanis kimondja, hogy az egyesülési jog gyakorlása mások jogait, szabadságát nem sértheti. Nem olyan régen volt nekünk egy nagy port felvert ügyünk, ugye a Magyar Gárda feloszlatása, ahol a legfelsőbb bíróság végső soron, de egyébként 3 bíróság egymás után elmondta, hogy miért kell feloszlatni a Magyar Gárdát, a Magyar Gárda miért minősül, a tevékenysége miért minősül az egyesülési jog megsértésének. Mindazok az elemek, amelyeket a bíróságok akkor felsoroltak, megvannak. Egy romák által sűrűn lakott település, etnikai feszültségek, katonai jellegű erődemonstráció, romák megfélemlítése, az állami erőszak és rendfenntartási monopólium megsértése, kisajátítása. Gyöngyöspatán ez alatt újra és újra felbukkantak a szélsőségesek a cigány soron, és provokálták az ott élőket. Volt itt egy múlt héten szombaton egy asszocitás, és betörtek egy cigány ablakot. Egyik ide csapódott be, ide csapódott volt, igen, egyik itt. De itt rengeteg szilánk volt. Sajnos a rendőrellátás is van, hogy bejött, mutatta neki, hogy mi van, követ felvettek, kiosztolószva letette. Ennyi volt. Mondom, uram, a helyszínelők, ilyenkor az a szokás, az se, arra nem szól semmit. 10 perc. 10 perc, talán még annyi sem. Időközben a véderős SS Tamás jelképes összegért megvásárolt egy telket a gyöngyöspatai Kecskekőn, azzal a céllal, hogy ott kiképző tábort és annak keretében távolról valódinak tűnő műanyag airsoft fegyverekkel lőgyakorlatokat tartsanak. A tábort csak a cigány soron át lehetett megközelíteni. Tehát a mi szomszédságunkban a patak választ el attól a területről, ahol most hétvégére a véderősök bejelentették ezt a kiképző tábort. A véderő tábora miatt a Vöröskereszt és Richard Field üzletember szervezésében a roma asszonyokat és gyerekeket húsvét hétvégéjére elszállították a településről, hogy a feszültségtől mentesítsék őket. A Vöröskereszt egy illetékese azt nyilatkozta a sajtónak, hogy ez az első eset a II. Világháború óta, hogy a szervezet paramilitáris csoporttól fenyegetett civileket evakuál Magyarországon. 266 főt vittek innézel Csillebércre és Szolnokra. Szolnokligetre egészen pontosan. Ezt úgy állították be egyesek,
hogy ez nem más volt, mint egy evakuálás. Egy evakuálás, ami arról szólt, hogy ki kellett menteni innét a cigány lakosságot. Felteszem én a kérdést, hogy mielőtt kellett kimenteni a cigány lakosságot. Úgy volt, hogy tegnap előtt értesítettek arról, hogy aki szeretne, aki nem szeretne otthon maradni ennek, hogy ami otthon van, ki lettünk volna téve, hogy ezek a katonák, meg mit tudom, hogy milyen szervek lesznek ott. És ez van sajnos, hogy saját házunkból húsvétkor menekülnünk kellett a gyerekekkel együtt. Nem lett volna lehetőség arra, hogy a családjából elmenjen Szolnokra, a másikok meg Csillebértre. Akkor sem maradtam volna itthon azért, akkor elmentem volna a testvérem, rokonaimhoz. Itt veszély volt akkor nagyon, és azért menekültünk el, hogy ne lássunk azt, amit le akartak folytatni, ezt a gyakorlatot. Ott semmilyen olyan utalást nem hangzott el a Vöröskereszt vezetője részéről, amikor mi megkérdeztük, hogy ez most mi. Ez most egy véderő, helyszínre 8 ember érkezett, tehát 8 ember helyszínre érkezése miatt evakuálnak embereket, vagy akkor nem. Akkor 8, aztán utána még azt mondta, nem, nincs ehhez köze, egy korábban szervezett programról van szó. Én erre tudok hagyatkozni. A romák meg mit mondtak? Ők miért kérték a Vöröskereszt segítségét? Én azt tudom mondani, amit nekünk, mert hogy konzultáltunk személyesen, ez a telefonon, a Vöröskereszt vezetője mondott. Aznap a rendőrség a véderő táborába gyülekező emberek közül 8 személyt szabálysértés gyanúja miatt előállított, köztük Eszes Tamást is. Emiatt a hétvégére tervezett kiképzőtábor meghiúsult. Tegnap itt volt lent a belügyminisztérium, teszett egy ígéretet, hogy ameddig ő is belügyminiszter lesz, addig itt se fekete ruhások, se védőruhások nem jelentnek meg, mert abban a pillanatban beviszik őket. Tegnap este, hogy láttuk a híreket, hogy nincs semmi otthon, már megnyugodtunk. Kicsit nyugodtabbak vagyunk. De hogy a közeljövőben mi lesz, én nem tudok ebben kapcsolatban semmit mondani, mert úgy gondolom, hogy legyen bármi is, de egyik napra a másikra úgyse fognak eltűnni azok a személyek, akik továbbra is provokálni fogják a romákat. Az Egyri városi bíróság az eljárás alávontakat 3 nappal később szabadon engedte arra való hivatkozással, hogy nem követtek el garázdaságot. 25-én visszatértek a településre és folytatták a provokációkat. Itt fegyverrel lófálnak az utcán, van-e fegyverviseleti engedélyük, vagy ilyesmi? És akkor tényleg itt vannak a barátaim, egy születésnapot ünnepli. Hát is szokottunk beszélgetünk, aztán itt kiabál. Ettől esetleg kijebb mentek? Dehogy mentek, hát itt a hintánál volt, maximum még itt voltunk fönn, és itt a ház előtt itt kiabálnak, meg ott lent itt a pincék előtt kiabálnak. Szoszimu. Hát ez a baj, hogy Szoszimu. Előbb jöttem hazafele, és az úriember valamelyiknél pisztoly volt. Ő nála kék pólósnak. Én nálam pisztoly volt? Itt próbált, hát nem állsz oda. Könyörgök, nem állsz oda, te mondtad. Bizonyítsd be. Te mondtad, könyörgöm, te mondtad nekik, hogy őt ezt hagyjad, mert ő kivételes. Jövök haza a munkából. Igen, és mit mondott a pisztolyodnál, igen? A munkából jössz, az menj a fürödjél, az feküdjére. Ne hogy látod, hogy pisztoly van nála? Igen, de milyen messze? De mit jöttem el? Rád mondott valami? Szoszimu. És hol lát a pisztolyt? Itt az erkélyen. Ott. És milyen fegyver volt ez, kézi? Igen. Milyen színű volt? Hát nem láttam. Hát, hogy színű. Próbált lövöldözni. Volt. De azért mondom, könyörgök, én nem is ártottam itt senkinek, ismersz nagyon jó, itt lakok az utcában. Nincs ez semmi probléma. Nem kell a hülye szöveg, hogy ismersz. Figyelj, nem kell csinálni ezt. Jó, semmi gond nincsen gyerekek. Most különben ő az úriember, itt, ugye? Én a vő vagyok. Én vagyok. Itt a felsőzemélek, ő az én barátaim. Szóltunk meg helyre. Hát igen, jövök lefelé, azt próbált lőni, azt nem tudom, hogy... Rád? Nem rám, arra fölfele. Ha akarnánk lőni, már rég megdöglöttél. Elmondom neked, barátom. Kijelentésekről. Tartózkodj, semmi gond nincsen. Elmondom neked, barátom, hogy téged itt senki nem is látott. Várjál, húgyoznom kell, basszeg! Majd csak nem húgyjatok a kocsiból! Azt tudom mondani, semmi probléma. Holnap el fogjuk költözni egészen Gyöngyöspatáról, összeszedjük a gyerekeinket, összeszedjük az egész családunkat, mert 2 hónapban terrorban vagyunk. Nekem nem mondja, uram, én nap. Jó, itt vagyunk. Bazzeg, Vöröskereszt alakút húgyozok! Alex, gyere onnan! Várjál már! Geci, azt
Úgyhogy nyugodjanak meg, nyugalom van. Most kellett elvinnem 3 kiskorú gyerekemet, mert 2 házal fölöttük lakok. Ha már 2 és akkor hónapja úgy meg vagyunk beszélnek a rendőrök előtt, hogy ha azt akartuk volna, akkor rég megdöglöttél volna. Jó éjszakát, fiúk! Nem! Gyere fel! Alex! Gyere vissza! Alex! Alex, Réci, gyere vissza! Alex, ne legyél hülye! Gyere vissza! Alex! Most támadtak, a karcsit elszoktanak, most mondják, Elkövető van cigányok közül, magyarok közül. Igen, aki biztosan, akit én is láttam, meg mások is láttak azok filmben, annak csak... Próbáltam kihozni. Kit? Nem ismerem. Lement, próbáltam kihozni, nem tudtam kihozni. Mi történt vele, gyerek? Leütték ezek a gárdisták, 14 éves gyerekek. Mindegy ezeknek, kisgyerek, nagygyerek, ilyen gyerek, olyan gyerek, mindegy ezeknek. Most megtörtént a probléma, ők kezdték el, nem mi. Provokálták az embereket hónapokon keresztül. Nem szóltunk egy szót, mert hallgattunk a vezetőinkre, hogy ne csináljuk, mert baj lesz belőle, ne csináljuk. Tartottuk magunkat, tűrtünk sokáig. De ezt ők csinálták. Ide minek kell tisztelni a véderőnek? Minek? Nem volt elég? 5 roma ellen indult büntetőeljárás az ügyben, egyiküket már első fokon el is ítélték 2 évre garázdaság miatt. Tudomásunk szerint a verekedésben részt vett Alex és társai, illetve az azt megelőző fegyverrel fenyegetőzés elkövetői ellen nem indult büntetőeljárás. Nincs olyan nagy baj, mert több a rendőr. Nincs baj, mert jól vannak. Több a rendőr. Nincs baj. Most cselekedjen, ne várja meg, hogy a cigányokat betámadják a rasszisták. Mert a rasszistáknak mindent lehet a cigányoknak. Mert kiprovokálták, én nem voltam személyesen Gyöngyöspatán, mikor ruhástól alszanak a gyerekek és a felnőttek, és rettegésbe élnek. Dehogy is nem. Ott kellene lenni, és ugyanazt az életet kellene élni, és meglátnám, hogy viselkednének a nem cigányok, ha mi ugyanezt csinálunk. Ismeri a roma kultúrát? A cigányok nem mennek nyaralni húsvétkor, a cigányok a családjukkal vannak húsvétkor. Azért vagyunk itt, mert tegnap este Gyöngyöspatán már verekedés tört ki, ehhez kellett az elmúlt 6 hét, amikor a rendőrség nem végezte megfelelően a dolgát. Azért vagyunk itt, hogy a gyöngyöspatai romáknak és az összes hasonló faluban, ahol esetleg atrocitások lesznek, biztonságot és békét kérjünk. Belügyminiszter úr járt lent Gyöngyöspatán, és azt nyilatkozta ott az ország nyilvánossága előtt, hogy nem kell félni. Belügyminiszter úr az imént kijött ide közénk, és láthatóan nem félt belügyminiszter úr, de mi egy olyan országban szeretnénk élni, ahol a gyöngyöspatai romáknak sem kell félni. Az előbb azt hallhattuk, hogy védjük meg a gyöngyöspatai romákat. Én más mondok. Védjük meg magunkat! Minden jelenlévőt, minden magyar állampolgár. Arra hívok fel mindenkit, hogy védjük meg a jogállami normákat. Mindenki, aki hallgat, vagy a problémát elbagatelizálja, az a gyűlölkedőket erősíti. Lehet hazudni a nyilvánosságnak, lehet önmaguknak hazudni, hogy ez pusztán húsvéti kirándulás,
vagy némi stressz. Ugyanakkor a tény az, hogy 6 hete egy magyar településen foglyul ejtettek magyar honfitársainkat, és a magyar jogállam nem tud megküzdeni néhány tucat szélsőséges elemmel. Most már nem egy nap, egy délután elfelvonulnak valahol, hanem párhuzamosan több települést hetekre foglyul ejtenek. Azt látjuk, hogy ahol nem volt feszültség, oda importálnak feszültséget, és tartóssá teszik azt. Az teljesen nyilvánvaló, hogy mit kellett volna csinálni már hetekkel ezelőtt is, de ugye a gyülekezési jog, meg a gyülekezési szabadság mögé bújnak azok, akik valójában provokálják az ott élőket. Tehát én azt látom, hogy most vagyunk abban a helyzetben, amikor 10 emberből 9 azt gondolja, hogy ez így nincsen jól. Tehát itt most már nem arról van szó, hogy kinek van joga gyülekezni, meg magánterületen kiképzést tartani, meg a rendőrséggel való együttműködés nélkül polgárőrséget színlelni, vagy akár polgárőrként fölépni. Az egész ország azt látja, hogy ez az erőszak felé megy. És az erőszakkal szemben meg kell védeni az embereket. Mindenfajta erőszakkal szemben. Ez az állam dolga, és ez a miniszterelnök dolga is. Ugye a kormány most arra hivatkozik, hogy a gyülekezési jog olyan alapvető szabadságjog, melyre hivatkozva sok mindent meg lehet tenni. Hát ez igaz. Nincs joga senkinek politikai szabadságjogai gyakorlása címén másokat megfélemlíteni sem gyülekezési, sem egyesülési jog címe alatt. ...93 óta itt vagyunk, de olyan nem volt még, hogy összevesztünk még, vagy velük beszélgettünk volna, csak azóta, mióta itt vannak ide bejöttek a gardisták. Azóta megszűnt a beszélgetés, a haverosság, meg mit tudom én, még most is már fenyegetnek bennünket, hogy visszahozzák a véderőköt, meg ilyenek, meg itt is, na, ilyeneket. És nagyon, hogy mondjam, hogy ezt nem lehet helyrehozni úgy, hogy hónapok alatt, napok alatt, ehhez évek kellenek, hogy az ember ebből kigyógyuljon. A független polgármester április 19-én lemondott. A polgármester választás eredményes volt. A választási eredmények alapján Gyöngyöspata község polgármestere Juhász János. Juhász úr, a képviselőtestület mire számít? Hogy tud velük együtt dolgozni? Erre vártunk. Én minden építő ember számára segítőkezet adok. Nincs különbség abban, hogy polgár, vagy testületi tag, vagy bárki más.